Hajózzunk el együtt Komodóra! Sziasztok, Eszti vagyok. Idén Új-Zélandra költözöm egy évre egy Working Holiday vízummal. Az odafelé vezető út körülbelül 2 hónapig tart Indonézián és Ausztrálián keresztül. Az előző videóban Balira utaztunk, ahol néhány gyönyörű vízesést és a legjobb freediving helyeket látogattuk meg. Ebben a videóban a Komodo Nemzeti Parkban tett hajókirándulásomról fogok nektek mesélni. A videó második felében pedig ellátogatunk egy elzárt hegyi faluba, Flores szigetén. Komodóról már biztosan sokan hallottatok, ugyanis itt él a híres nevezetes komodói sárkány vagy varánusz. A világ legnagyobb gyíkja, bár erre a címre szerintem Magyarországon is eléggé sokan pályázhatnak. A Komodói Nemzeti Park Indonéziában, Flores szigettől nyugatra található, és jelenleg 29 szigetből áll. A szigeten nincsenek hotelek, úgyhogy ha valaki a park területén szeretne aludni, akkor egy többnapos hajóúton kell részt vennie és a hajón aludnia. Én egy 3 napos hajókiránduláson vettem részt a Travas Life szervezésében, és nagyon meg voltam vele elégedve. Több szigetet is meglátogattunk a park területén, kirándultunk és snorkeleztünk. Igazából mindegyik társaság, ami ezeket a hajóutakat szervezi, nagyjából ugyanazt a programot futja. Úgyhogy bármelyik társaságot válasszátok is, nagyjából ugyanabban az élményben lesz részetek. A különbség igazából a hajókban és a kényelemben rejlik, attól függ, hogy privát kabint szeretnétek, vagy hajlandóak vagytok idegenekkel egy kabinban emeletes ágyakon aludni. Illetve vannak jobban felszerelt, luxusabb hajók, és olyan inkább hátizsákos turistáknak való alapfelszereltségű, de nagyon hangulatos és biztonságos és kényelmes hajók. Ezek a hajók általában a Flores szigetén fekvő Labuan Bajo nevű kikötővárosból indulnak márciusban, tehát már az esős évszak vége felé vettem részt a hajókiránduláson, tehát a hajók már indultak, mert az idő már nem volt annyira vészes, egyetlen egyszer esett az eső, és az is csak rövid ideig tartott, és nem zavart bele a programunkba. Illetve ilyenkor sokkal kevesebb a turista, úgyhogy az árak is barátságosabbak, és a hajókon is kevesebb a vendég. Én ugyan egyedül utaztam, de a hajón már egyáltalán nem voltam egyedül. Végül heten voltunk az amúgy 10 vendég befogadására alkalmas hajón. Úgyhogy tényleg viszonylag kényelmes volt, de nem tudom, hogy ha 10 lettünk volna, akkor hogy fértünk volna el a kabinokban, akkor már eléggé zsúfolt lett volna. A társaság nagyon jó volt, a személyzet nagyon kedves volt, nagyon finomakat főztek, ugyanis nyilván ez alatt a 3 napig ők etetnek, tehát azt teszed, amit a hajón adnak, ami egyébként tényleg nagyon finom volt, és a vegetáriánus választék is mindig laktató volt. A túravezetőnk Ed egy nagyon jó fejhelyi srác volt, aki rengeteg felvételt készített rólunk a kamerájával, GoPro-val és drónnal is. Ezek a szolgáltatások mind benne vannak a hajótúra árában, ami egyébként 3 millió rupia, azaz nagyjából 63 000 forint volt, plusz még 500 000 rupia, vagyis körülbelül 10 000 forint volt a belépő a Nemzeti Park területére. Abszolút megérte, imádtam mind a 3 napot, és igazából szívesen maradtam volna még 3 és még 3-at. Ez egyébként szerintem az egyik legolcsóbb opció volt. Én nyilván az emeletes ágyas kabint választottam, de hogyha magánkabint szeretnétek, vagy valami kényelmesebb hajót, akkor az 2-3-szor drágábba kerül. Attól függ, milyen jól tudtak alkudni. Én egyébként egyáltalán nem vagyok jó alkudozó. Úgy tervezzétek majd a kirándulást, hogy a hajóutak általában péntektől vasárnapig tartanak, de van olyan társaság, amelyik hétközben is indít hajókat. Tehát nyilván előtte lévő nap kell érkezni a repülővel, és elvileg az érkezés napján délután is elhagyhatjátok a szigetet, viszont előfordul, hogy a légitársaságok lemondják a járatot, vagy előrébb hozzák, úgyhogy a legjobb, hogyha másnapra vagy pár nappal későbbre foglaltok repülőjegyet Floresből vissza, ahonnan jöttetek. Ezen kívül Floresen is rengeteg a látnivaló, úgyhogy ha időtök engedi, akkor ajánlom, hogy egy kis időt Flores szigetén is eltöltsetek. Szóval péntek délelőtt elindult kis csipetcsapatunk a hajóval. Az első állomásunk Siaba volt. Itt nagyon jó snorkeleztünk, akkor a zátony gyönyörű volt, a víz kellemes, meleg, ezen kívül az áramlat is segített a snorkelezésben, ugyanis a hajóról ez a kis motorcsónak egy távolabbi pontra vitt el minket, és onnan a nem túl erős áramlattal csak így visszasodródtunk a hajó felé. Ezután az egyik szenzáció következett, a Manta Point, ahol mantarájákkal lehet úszkálni, snorkelezni, hogyha az embernek szerencséje van. Erre a helyre a manták előszeretettel jönnek táplálkozni, és azt kell, hogy mondjam, hogy egyáltalán nem voltak félénkek. Úgy tűnik, hogy már teljesen megszokták az embereket. Teljes nyugalomban húztak el mellettünk, hatalmasra nyitott szájjal, ugyanis a mantaráják planktonokkal táplálkoznak,
amiket úszás közben szűrnek ki a vízből. Egyébként ez úgy zajlik, hogy ebben a kis motorcsónakban kihajóztok a Manta Pointra, ahol a túravezető folyton figyeli a mantarájákat, hogy hol bukkannak fel, és hogyha meglát egyet, akkor ott szépen beleugratok a vízbe, és akkor, ha szerencsétek van, akkor nem úszik el a rája. Mi ezt csináltuk így eleinte, egy-két mantaráját megpillantott a túravezető, beugrottunk a vízbe. De aztán utána az egyik helyen egyszerűen tömegével jelentek meg a ráják. Egyik jött a másik után, legalább voltak vagy 10, nem is tudom, csak így kapkodtam a fejemet, hogy egyszer csak a semmiből megjelent egy csomó rája, akik tényleg egyáltalán nem zavartatták magukat. Én nagyon-nagyon szeretem a mantarájákat, mint ahogy a tengeri állatok többségét, de ezek a ráják hatalmasak és gyönyörűek, és egyáltalán nem veszélyesek, bár egy kicsit félelmetes lehet, ahogy ezek a hatalmas teremtmények nyitott szájjal közelednek az emberek felé. A mantaráják egyébként a világ legnagyobb rájái, két fajukat különböztetik meg. Van a nagyobb óceáni, amely akár 9 méteresre is nőhet, és a kisebb szirti manta, amely az 5,5 métert is elérheti. Mi ezekkel a kisebb rájákkal találkoztunk, illetve sznorkelizés közben az ember általában velük találkozik. Az óceáni manta azért bentebb él az óceánokban. Velük strandolás közben nehezebben találkozik az ember. Amikor Ausztráliában laktam, és a nagy korallzátonynál dolgoztam, akkor már volt szerencsém mantarájákhoz. Néhányszor sznorkeleztem velük, de sosem jöttek ennyire közel. Úgyhogy majd kiugrottam a bőrömből, amikor elkezdtek körülöttünk körözni. Az egyik olyan közel jött hozzám, hogy szó szerint el kellett magamat lapítani, behúzni a hasamat, hogy egyáltalán elférjen tőlem a rája, és hogy ne ütközzön nekem. Életem egyik legjobb élménye volt, komolyan mondom. De a többiek is hasonló érzésekkel szálltak vissza a motorcsónakba. Így néztünk, hogyha már az első nap, első fele ennyire jó, akkor mi jöhet még ezentúl? Mi fogja még ezt az élményt felülmúlni? Ezután egy Takamakassar nevű strandra hajóztunk el, ami, ahogy megérkeztünk, kiderült, hogy strandnak éppenséggel nem nevezhető, ugyanis a dagály akkora volt, hogy ezt az egyébként nagyon sokszor a vízből kiemelkedő homokpadot teljesen ellepte a víz, úgyhogy törölközött teljesen feleslegesen vittünk magunkkal, de itt is nagyon jót sznorkeleztünk. Ezen a helyen nagyon gyakran, de lehet, hogy mindig lehet találkozni bébicápákkal, akik iszonyatosan cukik, és egyáltalán nem bántanak. Az estét Padar szigete mellett töltöttük, ugyanis másnap reggel kora hajnalban napfelkelte előtt elindultunk a közelben horgonyzó számos hajó rengeteg utasával együtt, hogy a napfelkeltét a sziget kilátópontjáról csodálhassuk meg. Én nem tudom, hogy itt a napfelkelte mindig ennyire csodálatos, vagy nekünk volt hatalmas mázling, de őszintén mondom, és én már láttam jó pár gyönyörű napfelkeltét, de ez volt az egyik legvarázslatosabb, legszínesebb, leggyönyörűbb, amit életemben valaha láttam. Amit nyilván a felvételek nem adnak vissza teljesen, de azért szerintem el tudjátok képzelni ti is. Ezután tehát a második nap reggelén az egyik Pink Beach-en, azaz a rózsaszín parton töltöttünk el egy olyan 1 órát. Ez is egy eszméletlenül fotogén helyszín. Jobbnál jobb Instagram fotókat lehet készíteni, meg természetesen csak úgy fotózkodás nélkül gyönyörködni a partban. Nem csak egy, hanem számos ilyen tengerpart található a Nemzeti Park területén. Ezt hajója válogatja, hogy ki éppen melyik partnál köt ki. A strand színét a foraminifera nevű apró, pirosvázú élőlények okozzák, amelyek a korallokon élnek és planktonokkal táplálkoznak. A korallok pusztulásakor a víz a partra sodorja a kis darabkákat, amely a világos homokkal keveredve ilyen rózsaszín partot eredményez. Én mielőtt megérkeztünk, azt hittem, hogy ezek a képek, amiket előtte láttam róla, ezek csak meg vannak szerkesztve, és szabad szemmel annyira nem is rózsaszín a part. De higgyétek el, hogy tényleg elég rózsaszín volt. Viszont azt hallottam, hogy néhány partról, mivel a turisták hazaviszik a homokot, illetve ezeket a kis letört koralldarabkákat, ezért néhány part már veszít a színéből. Fogalmam sincs, hogy ez így van-e, de én ezt olvastam. Ha hallottatok bármi ilyenről, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Ezután következett Komodó szigete, ahol a híres neves sárkányok élnek. Ezek az állatkák egyébként nem csak magán Komodó szigetén élnek, hanem a Nemzeti Park területén még 2-3 másik szigeten is előfordulnak, úgyhogy ha esetleg olyan hajókiránduláson vettek részt, amelynek a keretében nem látogattok el Komodóra, hanem egy másik szigetre, akkor ne esetek kétségbe, mert remélhetőleg valószínűleg ott is fogtok tudni találkozni sárkányokkal. A találkozás egyébként szinte sehol sem garantált 100%-ra, hiszen vadállatokról beszélünk, akik szabadon járnak kelnek a sziget területén, és igazából a szerencsétől, az évszaktól, a párzási időszaktól és egyéb faktoroktól függ, hogy az ember lát-e varánuszokat, és ha igen, akkor mennyit.
A komodói varánusz egyébként, mint már említettem, a világon a legnagyobb gyík. A hímek akár 3 méteresre is nőhetnek, és a 150 kg-ot is elérhetik. A nyugati tudósok mindössze 1910-ben írták le őket először. Mára veszélyeztetett fajnak számítanak, és a nemzeti parkot is az ő védelmük érdekében hozták létre 1980-ban. Nehogy azt higgyétek, hogy a turisták ezeken a szigeteken csak úgy szabadon kószálhatnak és vadászhatnak varánuszok után. Ez úgy működik, hogy megérkezünk a motorcsónakkal, és aztán egy túravezető, aki általában az őslakos Atamodo törzshöz tartozik, kalauzolja körbe a turistákat. Mi szerencsére láttunk is néhány lustálkodó példányt az ösvény mentén, ami egy idő után egy kissé gyanússá vált, ugyanis ezek az állatkák alig mozogtak, nagyjából csak a fejüket forgatták siga tempóval, vagy még annál is lassabban, illetve percenként talán, ha egyszer pislogtak. Felismerült néhányunkban, hogy a helyiek nem dragozzák ebbe ezeket az állatkákat. Ezt nyilván a túravezető tagadta, ami mást is mondhatott volna, de egyébként végül arra a következtetésre jutottam, saját belátásom és internetes kutatások alapján, hogy a varánuszok, mivel hüllők, természetes módon napközben, amikor meleg van, nagyon keveset mozognak. Ezen kívül, hogyha nem éhesek, akkor egyszerűen ilyen passzív állapotba kerülnek. Állítólag havonta egyszer esznek, úgyhogy jó eséllyel, hogyha találkoztok velük, akkor már jól laktak, és nem akarnak rátok vadászni. Egyébként ezt a videót már Új-Zélandból forgatom, pontosabban Aucklandből, ahol az első heteket töltöm. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy hogyan teltek az első új-zélandi hetek, akkor erre az ikonra, illetve a feliratkozás vagy subscribe gombra kattintva iratkozzatok fel a csatornára, légy szíves. Monty! Monty! Kérd meg a nézőket, hogy iratkozzanak fel a csatornára. Mondd meg nekik, hogy iratkozzanak fel. Monty! Mondd meg a nézőknek, hogy iratkozzanak fel a csatornára. Mondd meg nekik. Iratkozzatok fel a csatornára. Feliratkozás! Cukika. Szóval ott tartottam, hogy ugyan szerintem a sárkányokat nem drogozzák be. Minden esetre elég gyanús volt, hogy mennyire közel meg tudtuk őket közelíteni, és hogy mennyire nyugodtak maradtak. Különösen figyelembe véve a tényt, hogy a múltban volt már rá példa többször is, hogy a varánuszok emberre támadtak. Igaz, ez még régebben történt, amikor nem tiltotta a turistáknak senki, hogy csak úgy szabadon járjanak, keljenek a szigeten, és egy ilyen óvatlan turistát támadott meg. Nem is olyan nagyon régen egy varánusz, illetve helyiekre is volt, hogy rátámadtak. És tekintve, hogy a szigetlakóknak valószínűleg most a turizmus a fő bevételi forrása, mivel a halászat elvileg tiltott a nemzeti park területén, ezért gondolom különösen fontos nekik, hogy a turisták biztonságban érezzék magukat, és hogy ne forduljon elő még egy támadás. A támadások pedig halálos kimenetelűek, úgyhogy nagyon-nagyon kell vigyázni velük. Minden esetre ez egy eléggé ellentmondásos és rejtélyes hot topic. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltok. Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek be vannak-e drogozva az állatkák, vagy nem. Ezen kívül vízibivajra, szarvasra és vaddisznóra is vadásznak, illetve a falvak közelében heverésző példányok a falu kecskéit is levadásszák. Egyébként az utolsó példány, amivel találkoztunk, viszonylag aktív volt, járt keltek is patakban, és egy ideig még azon izgultunk, hogy egy nem túl messze kószáló kecskét is meg fog támadni, de végül nem bizonyult ennyire éhesnek. Minden esetre ezáltal mindenki megbizonyosodott róla, hogy a varánuszok igenis tudnak mozogni. Egyébként úgy tűnik, hogy a több évszázados együttlét során a helyiek és a varánuszok már eléggé összeszoktak. Sőt, az őslakos Atamodo törzs legendája szerint a varánuszok és az emberek igazából testvérek voltak régebben. A Nemzeti Park néhány szigetén egyébként található egy-egy kisebb település, amelynek a lakosai szinte kivétel nélkül halászattal foglalkoztak, egészen addig, amíg a halászatot be nem tiltották. Most már azt hiszem, hogy csak a farmokon lehet valami rákféléket tenyészteni, ebben nem vagyok teljesen biztos. A halászfaluban egyébként egy általános iskola működik. A legközelebbi középiskola Labuan-Bajóban található, de én úgy tudom, hogy a gyerekek többségét nem küldik tovább ezekbe a városi iskolákba, hiszen a halászathoz különösebben nem kell sokat tanulni. A halászfalvak lakói évszázadokkal ezelőtt érkeztek távolabbi nyugati indonéz szigetekről. Ezért van az, hogy nem csak a Komodo Nemzeti Park területén, hanem Flores szigetén is a part mentén élő halászattal foglalkozó lakosság nagy része muszlim, míg a sziget bentebbi részén élő úgymond őslakos népesség nagy része keresztény. A Komodo Nemzeti Park egyébként egyike a világ legnagyobb biodiverzitású
élőhelyeinek, földön és vízben egyaránt. Így nem csak a szigeten tett kirándulások, hanem a sznorkelezés, búvárkodás és hatalmas élmény. Lehet olyan hajókiránduláson is részt venni, amelynek keretében a Nemzeti Park különböző területein búvárkodhattok. Komodó szigete után Kalong sziget felé hajóztunk. Ez a sziget arról híres, és azért jönnek ide a hajók délután, mert naplemente után hatalmas rajokban vonuló denevéreket lehet látni. A denevérek eléggé nagyoknak tűntek, de ne aggódjatok, mert egyáltalán nem érdeklik őket az emberek, úgyhogy senkinek nem fognak a hajába belekapni. A harmadik, azaz utolsó nap reggelén az apró Kelor szigeten egy nagyon szép kilátóba másztunk fel. Itt szintén fantasztikus Instagram képek készítésére adódik lehetőség. A sziget körül található egy kis korallzátony, ahol jókat lehet snorkelezni, viszont vigyázzatok, ugyanis itt található a Nemzeti Park egyik legveszedelmesebb állata, a triggerfish, ami magyarul azt hiszem, hogy íjhal, vagy legalábbis valamilyen íjhalféle. Aki búvárkodik, az talán ismeri a félelmet, amelyet ezeknek a hirtelen a semmiből felbukkanó és emberre támadó halak látványa jelent. Nem viccelek, simán beleharapnak az ember arcába vagy a kezébe, ott, ahol fogást találnak. Egyszerűen könyörtelenek és nem ismernek félelmet. A végső állomásunk Manjarit szigete volt, pontosabban a szigetet körbevevő korallzátony, ahol ismét nagyon jót snorkeleztünk. Ezután visszahajoztunk Labuan Bajóba, én pedig a fejembe vettem, hogy ellátogatok egy elzárt hegyi kisfaluba, Vairebóba. Tök nagy mázlim volt, mert pont a hajókirándulás utáni napon nyitotta meg a falu a kapuit ismét a turisták előtt egy néhány hónapos renoválási munkálatokkal töltött időszak után. Ebbe a faluba többféle módon is el lehet jutni, természetesen lehet csatlakozni szervezett utakhoz, én ezeket viszont egy kicsit drágának tartottam, úgyhogy alternatív megoldások után kutattam. Az egyik megoldás az lett volna, hogy robogót bérelek, és egyedül megyek a faluba. Egyáltalán nem tudtam, hogyan kell robogót vezetni, de hogyha tudtam volna, akkor sem mertem volna egy ilyen, mint ahogy később a saját szememmel is megbizonyosodtam róla, meglehetősen nehéz és kihívásokkal teli útnak. Viszont amikor meséltem a tervemről Ednek, a hajókirándulás túravezetőjének, akkor ő felajánlotta, hogy elkísér, ugyanis pont ráért. Továbbá, mivel a túravezetőmként kísért el, ezért neki nem kellett fizetnie a szállásért, csak nekem, így azért valamivel olcsóbban megúsztam, mint hogyha csoporthoz csatlakoztam volna. Vairebó település Flores déli részén fekszik, körülbelül 1200 méter magasan. Egy Empomaru nevű szumátriai férfi alapította a családjával, aki generációkkal ezelőtt hajózott Floresbe, és végül itt a hegyek közt talált otthonra. A leszármazottai azóta is őrzik sajátos hagyományaikat és kultúrájukat, főleg kávétermesztésével foglalkoznak, de a saját zöldségeiket is megtermelik, a rist pedig gyalog cipelik fel minden nap a legközelebbi faluból. Jellegzetes kúp-alakú házaikban élnek, egy házban több család alszik az egymás melletti szobákban. A házakban csak az alapítók leszármazottai és családtagok tartózkodhatnak. Házasságkötés esetén a feleség költözik a férj családjához, ez jellemzően így van mindenhol a szigetnek ezen a részén, tehát másik faluból költözhetnek be Vairebóba nők, de ha egy vairebói nő másik faluból származó férfihez megy hozzá, akkor követi a férfit. Természetesen a turistáknak is megengedik, hogy egy arra kijelölt házban aludjanak, de csak a ceremónia nagybetűvel után, amelynek során a falu vezetői családtaggá fogadják a látogatókat. Ezt régebben fejenként egy csirke feláldozásával tették, ma viszont elég készpénzt adományozni, ez általában 50 000 rúpia lehet, ami 1000 forintnak felel meg. Viszont ez nem ilyen készpénzes fizetés, nincsen kártyás elfogadóhely, és ez tényleg egy adomány, tehát hogyha 100 000-est visztek, akkor abból nem fognak nektek visszaadni. Ezt tapasztalatból mondom nektek. A falut a Wikipédia szerint 19 generáción keresztül lakták, majd elhagyták, de később 1920 körül visszatértek. Jelenleg 44 család él itt, de nem mindenki lakik a faluban állandó jelleggel, ugyanis a gyerekek a lentebb fekvő, autóval is megközelíthető faluban járnak iskolába, erre az időre a családok leköltöznek az itt található házaikba. A turizmus egyébként csak a 2000-es évek elején indult be, köszönhetően a helyi önkormányzat és mindenféle alapítványok fejlesztéseinek és marketingkampányoknak. A falu egyik sajátossága és különlegessége, hogy nem egyszerű eljutni
Egy darabig még eljut az ember autóval Labuan Bajoból, vagy a környező falvakból, városokból, utána viszont egy nem túl könnyű úton kell robogóval vagy motorral tovább haladni. Úgyhogy ha valaki autóval érkezik, akkor egy helyi robogót, illetve helyi túravezetőt kell bérelnie, ami szintén körülbelül 100 000 rupia egy irányba. Ezután pedig egy olyan 2,5 órás kaptató vezet a hegyen felfelé a faluig. Én személy szerint nagyon hamar felértem a faluba, ugyanis esős időszak lévén elég sok pióca található a túraútvonalon, hiszen mégiscsak egy trópusi esőerdőről van szó. Én viszolygok a piócáktól, egyszerűen utálom őket, úgyhogy tájfutót megszégyenítő gyorsasággal haladtam fölfelé az ösvényen. Több kis piócát is le kellett szednem a cipőmről útközben, de szerencsére egy sem jutott el a lábikómig. De a faluban láttam néhány vérző lábat, úgyhogy készüljetek fel és vigyetek sót, betadint, septapaszt, kötszert, illetve a legjobb, hogyha rikító színű cipőben vagy papucsban túráztok, mint ahogy a túravezetőm is, mert így könnyebben észreveszitek a leginkább apró sárcsepphez hasonlító kis piócákat. Mivel a falut ennyire nehéz megközelíteni, ezért a turisták általában itt töltik az éjszakát. A szállásért vacsorával és a másnapi reggelivel, akkor, amikor én voltam 2025 márciusában, 325 000 rupiát kellett fizetni, ami körülbelül 7000 forint, tehát egyáltalán nem egy nagy összeg. Indonéziában azért ez elég sok ahhoz képest, hogy legalább egy tucat, ha nem több turistával alszol egy fedél alatt. Tehát voltak éppen egy nagyon minimál tucat szállás, de mint ahogy mondtam, ez egy nagyon elzárt és tényleg nehezen megközelíthető település, úgyhogy nem csak szerintem, hanem az emberek többsége szerint igazából azért ez megéri az árát. Ha jól emlékszem, akkor ebben a faluban 8 ilyen jellegzetes házikó található, és a turisták ezeknek az egyikében alszanak. Amit mindenképpen vigyetek magatokkal, füldugó. Az egyik ember annyira hangosan horkolt, amilyen hangos horkolást én az életben még soha nem hallottam. Egyszerűen klinikai eset volt, legszívesebben elküldtem volna orvoshoz. Áram az csak este 6 és 10 között van, viszont utána is égett valami nagyon erős lámpa, amit nem kapcsoltak le, és az így belevilágított a szemembe, úgyhogy szenvedőt is vigyetek. A horkolásra egyébként nagyjából hajnali 2 körül ébredtem fel, és aztán nem is tudtam visszaaludni, úgyhogy kihasználtam ezt az éberséget, és kimentem egy jó kis csillaglesre. Mielőtt lefeküdtünk, azelőtt még nagyon felhős volt az ég, és nem nagyon láttuk a csillagokat, viszont hajnali 3-4 körül már kitisztult az égbolt, és még a tejutat is lehetett látni. Nekem ugyan van egy nagyon jó kis kamerám, de nincs ilyen stabilizáló állványom, vagy mi a tököm. Még nincsen, de majd fogok venni. Ezért nem tudtam olyan nagyon jó képeket csinálni, meg ugye csak kezdő fotós vagyok, tehát igazából fogalmam sincs, hogy hogyan kell, de ez az egy kép valamiért véletlenül nem is lett olyan rossz. Ezen kívül, amit még mindenképp érdemes vinni Vajravóba, az pulcsi vagy kiskabát, ugyanis éjszaka nagyon le tud fülni a levegő, végül is a hegyekben vagyunk. WC papírt is vigyetek mindenképpen magatokkal, itt azt hiszem, hogy csak pottyantós WC-k vannak, tehát tényleg minden komfortot nélkül ez a falu, de nagyon barátságos és nagyon gyönyörű helyen van. Vizet is vigyetek, mert a felfelé vezető úton nagyon meg fogtok izzadni. Naptejet, hiszen Indonéziában egy gyilkos a napsütés, és szúnyogriasztót, illetve zseblámpát se felejtsetek el bepakolni. Készpénzt mindenképpen vigyetek magatokkal, főleg kisebb címleteket, mert közben a kutyák gazdiai hazaértek, és a kutyák nagyon izgatottak lettek. Nem csak a szállásért, illetve az adományért kell készpénzben fizetni, hanem mindenféle helyi terméket, főleg kávét, vaníliát és hagyományos ruhadarabokat és egyéb szuveníreket lehet venni, amit ott készítenek a faluban. A kávé egyébként nagyon finom, és vacsorára, illetve reggelire is szolgálnak fel nektek kávét. Én ugyan nem iszok kávét, de nagyon ízlett, eléggé erős volt. A helynek a klímája, ez a jó kis hűvös hegyi levegő 1200 méteren, illetve a vulkanikus talaj, gondolom, kedvez a kávétermesztésnek. 2 fontos szabály van egyébként a faluban, amit a turistáknak követni kell. Az egyik, hogy a ceremónia előtt, tehát mielőtt a falu vezetői családtaggá nem fogadnak, úgymond, azelőtt nem lehet a faluról fényképet készíteni. A másik pedig, hogy a gyerekek nem kaphatnak édességet, tehát elvileg lehet nekik nasit osztogatni, de cukorkát és ilyeneket nem szabad nekik adni. Flores szigetén egyébként van még néhány ehhez hasonló
hasonló falu, viszont azt hiszem, hogy talán ez az egyik legszebb, illetve talán a legautentikusabb is. Vannak kicsit turistásabb, könnyen megközelíthető, ugyanilyen kúp alakú házakból álló települések, illetve lehet, hogy van olyan, ami kevésbé turistás, és még talán most is csirkéket áldoznak fel, ebben nem vagyok biztos, de hogyha nagyon érdekel titeket, akkor keressetek rá a Flores szigetén lévő hagyományos kis falvakra, és írjátok meg kommentben, hogy mit találtatok. Nekem személy szerint nagyon tetszett ez a falu, egyrészt a fekvése, másrészt az, hogy ennyire távol volt mindentől. Ez adott az egész helynek egy ilyen különleges atmoszférát. A helyiek is nagyon kedvesek voltak, ugyan csak néhányan, főleg a fiatalok beszélnek angolul valamennyire. Ők azok, akik így elmagyarázzák a dolgokat, meg előkészítik a reggelit, fogadják az embereket, meg akikkel üzletelni lehet. Hogyha ott van az ember, akkor tényleg látja, hogy ez nem csak ilyen színjáték, vagy nem csak a turisták miatt örlik a kávét saját kézzel, meg hordják azokat a ruhadarabokat, amiket, hanem tényleg meg szeretnék őrizni a kultúrájukat, és tényleg nagyon igyekeznek, hogy ebben a felgyorsult modern világban is megmaradjon a kis közösségük. Szeretik a helyet, ahol laknak, szeretik a természetet, szeretik a kávét, tiszta a levegő, és itt tényleg nyugodt, stresszmentes életet lehet élni. Ezzel a videóval befejeztem az Indonéziáról szóló élménybeszámolómat. Hogyha nem láttátok az előző videókat, akkor mindenképpen nézzétek meg a Baliról készített 2 videót, illetve a Lomboki szörftáborról készített videómat is. A következő videóban Ausztráliába, pontosabban Cairnsbe látogatunk el, amely az északkeleti parton fekszik, a Nagykorallzátony, illetve az esőerdő szomszédságában. Számtalan szebbnél szebb, nagyobbnál nagyobb vízeséssel. Utána pedig kezdetét veszik új-zélandi kalandjaim, úgyhogy ha szeretnétek követni a világ túlsó felébe, akkor légy szíves, iratkozzatok fel a csatornára, amit ide kattintva tehettek meg. Ha pedig tetszettek az állatkák, akkor kérlek lájkoljátok a videót, és írjátok meg kommentben, hogy melyik kis állatka tetszett nektek a legjobban, vagy írjatok akármiről, amiről csak szeretnétek. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Amber és Monty különösen hálás minden új feliratkozónak. Legyen nagyon szép napotok, találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok! Iratkozzatok fel a csatornára, feliratkozás, like, komment, feliratkozás!